Sziasztok, kedves rajongók! Gyönyörű szép napot kívánok nektek! Köszönöm a sok figyelmet és kedvességet, remélem tetszett nagyon ez az Angelina Jolie és Keanu Reeves-es videó. Ezzel kapcsolatban szólok most hozzátok. Nem tudni, hogy ez a videó valós-e vagy kreált, mert a Play áruházban letölthető appon keresztül sajnos megszólalhat bárki nevén az úgymond csaló. Ezután már elég összevágni bármit is, de ha esetleg mégis igazi a hangfelvétel, akkor is köszönöm, hogy tiszteletben tartjátok ezt a beszélgetést, és ezért nem hozom nyilvánosságra többek között. Ezért szeretem a magyarokat, mert tiszteletbe tartják mások életét. Még annyit szeretnék nektek mondani, hogy fenn van a TikTokon a Dogstar Band, és azt szeretném, hogy minél többen jelöljétek őket barátként. Tehát kövessétek be őket minél többen, hát ha a későbbiekben eljönnének Magyarországra is koncertezni. Közel 40 000-es követőbázissal rendelkeznek most. A Dogstar Bandet megtaláljátok Instagramon is. Itt lényegesen nagyobb a rajongótábor. Mind a két rajongói oldalon jegyekhez is hozzá lehet jutni. Instagramon még le is rendelhető. Még nem ismeritek őket, akkor a YouTube-on is fönn vannak. Érdemes ott belehallgatni a zenéjükbe, vagy esetleg végighallgatni. Nemrég tértek ők vissza, Berlinben is lesznek, és arról is szeretnék beszélni, ha esetleg a nevében írnak, vagy itt jelölnek a mi oldalunkon, semmiképp ne vegyétek azt komolyan, tehát tiltsatok, vagy esetleg nem vesztek róla tudomást. Tehát én sem, és a társam sem fog írni senkinek, sőt, Keanu sem fog. Keanu Reeves nincs a szociál médiában jelen. Ez nagyon fontos. Facebookon sincs jelen személyesen, és nem ír senkinek. Ugyanis itt is működik a hangalámosásos app, erre vigyázzatok. És a magánéletével kapcsolatban sincs joga senkinek semmilyen információt kiadni. Így nekem sem, és nem állok kapcsolatban a színésszel. Köszönöm a figyelmet, szép napot nektek!